kis mocskokat, ha leszedik, akkor könnyebb lesz a munkám. Nem gyerekjáték, nem kis liba ez. Hogy csak arra hajtogatom, hes-hes. Na de ez van, ezért fizetnek. Gyere be! A másik bográcsetbe teszik fél vizet, melegedni. Hát igen, ez már luxus. Apám még kint szabad tűzön melegítették a vizet. Na de hát, fejlődik a világ is. Itt még jó hálózsák, ebbe belebúgok, nem fázok, akármilyen idő van. Én azt mondom, hogy szép szakma. Emlékszek rá, de még mindig úgy előttem, amikor apám kim volt a gulyával. Hát tűbolytár volt, ő legeltetett, a gulyás még éjszaka őrizte őket a szabadálláson a marhát. És kivitt engemet is, de még óvodás lehettem, megis kicsi voltam aztán. Kivitt engemet is, azt kijött az öreg biciklivel, azt mondja apámnak, hogy kint kell neki maradni éjszakára is, mert beteg a felesége. Hát azt mondja, akkor jó van, de hát a gyerekkel mit csinálják, itt van kint. Hát azt mondja, majd még alszik veled. Azt én még hallottam. Azt elmentem, hátra szoríttam, hogy kint kell aludni. Óvodás lehettem, tudom. És azt mondja, apám, ne vigyál, azt mondja, majd el leszünk mink itten. Jó van. Aztán megnyugodtam. Én úgy végig aludtam az éjszakát, hogy másnap délelőtt keltem fel, már apám költött, hogy na, mi lesz, azt mondja, nem kelsz? És mentem vele legeltetni, na akkor mindig ki akartam vele menni. Nem dicsekedésképpen, de én még azt sem tudom, hogy milyen a pálinkának az íze, meg a sörnek. Azt mondták, hogy ilyen pásztorember nincs. Hát mondok, hogy ízetek rám, mert én még nem kóstoltam mégse. Megmondom őszintén. Már most 45 éves vagyok. Ha eddig kibírtam, ezután már kibírom. Az én telefonom nem mutassa az esőt. Na gyerünk akkor. Gyertek! Gyertek csak! Gyertek! Hello! Gyertek!
kegyetek, nem fog kiabálni, de jó hagyjátok. Ja. De hajnalban meg is borotválkoztam. Meg is bortál, csak kell. Te is. Puszi. Oké, puszi, szeretlek. Kinn a pusztán, ballag a gulyás a zsombék szélén, szürke gulya legeli a gyéként. Tisztán tartja a pusztát, túzok repül fel lustán. Van ám itt más is, vércsepp valamire vadászik. Nem unatkoznak a szürkék, meglepték őket a fecskék. A füvet utánuk a seregélyek, fecskék a legyet kapkodják, a seregélyek a szöcskét hajszolják. Nagy az egyetértés állat és madár között, amiben a gulyás gyönyörködött. Egyszer vagy kétszer voltam Pesten, de hát nekem ott nagyon félelemérzékem van. Az a rengeteg kocsi, még az a közlekedési morál, ami ott zajlik, azt nem nekem találták ki. Hát itt ilyen nem történik velem kint a legelőn. Hogy elüt a kocsi vagy valami, de ott félelemérzékem volt nagyon. Meg az ilyen panel, meg ilyesmi, hát egyszerűen azt nem bírom megszokni. Más világ. Aki oda született, az éljen ott. Dél van, delel a gulya, hűvöst keresi a kutya. A gulyás is betér a bódéba, ebédet készít a bográcsba. Azután ő is lepihen, alig szunnyad el. Kell a gulya, indulni kell. Gyere ide! Jössz ide! Gyere ide! Na kezdődik a móka. Gyertek ide! Kalótya! Ugass! Ne! Gyere ide! Valami mozgassa őket nagyon. A fene a kurva anyját! Gyertek ide! Már most jönnek az anyázások. Automatizál. Gyertek ide! Rozsdás! Gyere! Emerül van a munka. Nem én szivatlak benneteket a marhák. Elítse oda, Rozsdás! Ez már úgy volt évszázadokkal ezelőtt is, hogy a pásztornak volt a dolga, hogy megőrizze a gulyát. Megőrizze a jószágot, úgy adja át a gazdának, hogy az se sérült ne legyen, jó erőben legyen. Hát kikötések voltak ilyen dolgok, de hát így van ez most is, hogy ha bemegy egy sovány, ősszel az ember egy sovány gulyával, akkor azt mondják, hogy ó, hát milyen gulyás ez. Még van egyszer egy ajándék, víz, írhattok, ha akartok. Mennyivel gyorsabban telik itt az idő, mikor beszélget az ember. Mindjárt 7 óra. Újra legel a sok szürke, több száz éves múltjával az időjárás viszontagságait teljesen legyűrte.
Olyan ez, mint a gulyás, aki az egész életét a gulya mellett leélte, nagy tisztelet járna ki neki érte. Nagy baj is, ha majd egyszer leáll, a gulya után nem jár, hiszen neki ez volt az élete, és ez is lett a végzete. Sok pásztorkutya volt hű szolgája, amiket ő mindmáig sajnálja. Tisztelet nem jár ki neki érte, de ő ezt nem is kérte. Majd felnő új generáció, ami lassan fogyó, mert a pásztorságra születni kell, a jószágot meg szeretni.